Rengeteg ember ismer itt személyesen, de aki nem, annak bemutatkoznák. Kuncsaba vagyok, a Komárom-Esztergom megyei Polgári Szövetség elnöke, és ennek a rendezvénynek a megálmodója. Na de miért is vagyunk ma itt? Természetesen amellett, hogy jól érezzük magunkat, kiengedjük a gőzt a hosszú munkák, teli időszak után, kell, hogy legyen egy célja is ennek a napnak. A rendezvény neve közlekedésbiztonsági és családi nap. Egy felgyorsult világot élünk, ahol mindenki siet valahová. Dolgozunk, megyünk a bankba, postára, rohanunk a gyerekére az iskolába, sietünk, mert el kell vinni még úszásra, zongorázni, focira, meg még a bevásárlás sincs meg, amiből a vacsorát főzzük. Az iskolakezdéssel a teendőnk is növekednek, a nyomás és a stressz rá épül minden napokra. Nyomjuk a dudát a piros lámpánál, türelmetlenek vagyunk, káromkodunk, ha valaki túl lassan kanyarodik le előttünk, és sorolhatnám. Ránézzünk a telefonra, csak egy rövid üzenet, csak egy gyors hívás, és meg is történik a baleset. Hiába vezetünk 10 éve, 20 éve, hiába a rutin, a gyakorlat, nem tudjuk elkerülni az ütközést. Ha a technológia fejlődése lehet áldás, illetve átok is. Fordítsuk előnyünkre a technikát, és nem magunk ellen. A rendezvény időzítése nem véletlenszerű műve az iskola kezdés előtt, nagyon fontos erre fokozottan felhívni a figyelmet. Legyünk türelmesek, előzékenyek, tartsuk be a szabályokat. A gyerekek gyakran szórakozottak még az első hetekben. Fordítsunk extra figyelmet az iskolák, óvodák környékére. Ha közlekedésbiztonsági napról beszélünk, sokan szemforgatva képzelik maguk elé a kitöntendő kresztotót, az elcsépelt kérdésekkel, de itt sokkal többről van szó. Aki előtted halad, egy apa, akinek gyermekei vannak, egy lány, aki éppen most szerzett jogosítványt, egy édesanya a párhetes csecsemővel, egy nagypapa, aki frissen műtött feleségét viszi haza. Az én gyermekem, a te szüleid, a mi családunk. Ez a nap nem egy kresztotó, hanem emberek, sorsok, életek. Vigyázzunk egymásra! Három gondolatot engedjenek meg nekem itt ma Csépen. Egyrészt közös családi napra, egy kis közlekedésbiztonsági napra érkeztek ide. Az első gondolat és az első, amit önöknek meg kell fogalmaznom, az a köszöneté. Kétszeresen is. Köszönöm, hogy itt vannak. Köszönöm, hogy itt voltak velünk az elmúlt néhány esztendőben, de talán ebből is kiemelten fontos az elmúlt másfél, lassan már kettő esztendő, amióta a pandémiás időszakban mindnyájunk élete megnehezedett. Én jártam, keltem a megyében, és pontosan tudom azt, hogy a hivatásos állomány mellett a pandémia alatti szabályok megtartása, de sokkal inkább fontos, amit önök végeztek, a pandémia során a segítségnyújtás mind a hivatásosoknak, mind az egészségügyi intézményeknek, mind a polgármestereknek, önkormányzatoknak, milyen módon volt jelen az önök életében. Sokszor láttam tavasszal önöket olyan helyeken, amelyek a bizonyos Maradj Otthon kampány idején, annak ellenére, hogy egyértelmű volt a korlátozás, mégiscsak ugyanolyan célja volt kirándulóknak, mint normális rendben, vagy azt megelőzően. És önök ott voltak. Önök segítették a rendőrség munkáját, segítették az önkormányzatnak a településen a rend megtartását, így egyébként a kis településen élőknek az egészségbiztonságát. Ez is egy nagy feladat, egy nagyon nagy dolog volt az elmúlt esztendőkben, amiben önök úgy vették ki a részüket, és úgy álltak oda, hogy nem kérdeztek, hanem pontosan tudták, hogy menni kell, tenni kell, és kérdés nélkül, néha időt és energiát nem kímélve segítették, hogy a biztonság valóban az első legyen, és az első is tudjon maradni. Ezt azt gondolom, hogy valamennyiünk nevében meg kell önöknek köszönjük, mert amit önök végeznek, az nem egy munkahely, nem egy napi 8 órás munkaszerződéssel járó feladat, hanem az egy önkéntes és a szabadidő terhére, a családdal való együttlét terhére vállalt szolgálat. Szolgálat a szó legnemesebb értelmében, ugyanúgy, mint amikor valaki bármilyen más területen többet akar tenni a közösségéért. Tapasztalataink szerint van sok önkéntes szervezet a megyében és a térségben is, de a mögöttem lévő és a velem együtt itt lévő és önöket köszönteni érkezett urak azt gondolom el tudják mondani,
hogy az elmúlt 10 esztendőben talán azt is elmondhatjuk, hogy a belügyminisztériummal, az országos rendőrfőkapitánysággal, az országos polgárőr szövetségen keresztül kötött megállapodások és együttműködés alapján az elmúlt esztendőkben ezt mi fontosnak is tartottuk, ezért mind eszközben, mind pedig lehetőségben támogatjuk a munkájukat. Mert amit önök végeznek, az a legkisebb településtől a legnagyobb városon át fontos dolog, és nekünk is biztonságot nyújt, amikor megyünk valahova, látunk egy nagy forgatagot egy városi nagyrendezvényt, és tudjuk azt, hogy biztonság van, mert önök azokra az apró részletekre is figyelnek, amire a biztonsági szolgálat nem. A rendőrségnek akkor más a dolga. Úgyhogy azt gondolom, hogy a mindennapjainknak úgy részei, hogy ugyan a kis polgárőr lógós egyenruhában, vagy felirattal ellátott ruhában vannak ott, de mégis ott van ebben az egyenruhában az az emberség, az a barátság és az a közvetlenség, ami az önök életét jellemzi. Úgyhogy ezt is meg kell, hogy önöknek köszönjem, nem csak az elmúlt másfél év, hanem az a folyamat, amit minden nap tesznek településeikért és sokszor a szomszéd településért. Felsorakoztak az autók, köztük jó néhány már új beszerzés, vagy a közeli múltban beszerzett gépjármű. Azt gondolom, hogy ez is szükséges ahhoz, hogy azon a terepen, ahol vannak, biztonságos gépjárművekkel tudjanak kint lenni. És a gyorshajtás, és egy szó még az iskoláról, hogy ne raboljam a megnyitó alatt az időt. A gyerekek valóban szórakozottak, nem csak az iskolai időszak kezdetén, hanem azt gondolom, hogy mindig. És én is ezt szerettem volna mondani, amit elnök úr, hogy a legmegnyugtatóbb, amikor az ember tanévkezdéskor közlekedik és látja, hogy a polgárőrök már előre hetekkel beosztják önmagukat a rendőrök mellett, hogy a gyerekek átkelése az iskola előtti zebráknál vagy az iskolába vezető úton biztonságos legyen. Ezek azok az apró, de fontos gesztusok, amiket az iskola kérése nélkül, figyelmeztetés nélkül önök már elkezdenek előre megszervezni. Mert az a segítség és az a szolgálat, amit önök végeznek, az belülről jön. És ezeknek a szolgálatoknak van a legnagyobb értéke, néha észrevehetetlen, vagy észrevétlen, néha pedig látványos, mint hogy itt egyenruhában és polgárőrséggel, felirattal ellátott gépjárművekkel érkezve, de mi tudjuk azt, hogy reggeltől estig, sőt éjszaka is békében alhatunk, mert a rend éberőrei mellett ott vannak velünk a településeink polgárőre is. Köszönöm, hogy eljöttek Csépre, máskor is látjuk önöket szívesen, és találkozzunk többször, bár sokat találkozunk minden kis rendezvényen. Köszönöm még egyszer, hogy vannak nekünk. Képviselő asszony elmondta, hogy mi mindent tesznek a polgárőrök, mi az, ami kívülről látszik. Én személyes történeten keresztül 90-es évek óta önkormányzati képviselőként, önkormányzati elnökként, képviselőként, államtitkárként csak azt tudom mondani, hogy ha van hasznos eleme a magyar társadalomnak, ha van olyan szervezet, ami minden területen megjelenik, akkor a polgárőrség biztos, hogy közéjük tartozik. Azt hiszem, hogy az a tevékenység, amit a bűnmegelőzésben, a havária idején nyújtott szolgáltatásokban, a rendezvények biztosításánál ellátnak, az gyakorlatilag pótolhatatlan. És hát ami nagyon tetszett, mikor jöttem befelé, nem tudtam, hogy ki mindenkivel lehet találkozni, de a polgárőrökre el lehet mondani, hogy ismerős arcok. Tehát akit nem ismer az ember, azt is biztos, hogy látta valamelyik rendezvény, mert ott volt, biztosított, segített, ahogy azt az alapszabályuk tartalmazza. És hát amit képviselő asszony kiemelt, hogy mi a mi feladatunk, az, hogy ezt a tevékenységet maximálisan támogassuk, hiszen egy polgárőrnél mindig látom az összeírt órákat, hogy melyik megye mennyit teljesített, ezek különböző jelentésekben szerepelnek, de igazából egy polgárőr mindig szolgálatban van, mert hogyha lát valami rendellenességet, mindig tudja a telefonszámot, kit kell felhívni, kinek a segítségét kell kérni, vagy maga is tud intézkedni. Gyakorlatilag egy olyan elhárító rendszert képviselnek, ami nem hagyja, hogy tovább gyűrűzzenek a bajok, még nagyobb problémák keletkezzenek. És a másik, amit mondtam, mindig szolgálatban van, mindegy, hogy a pincéjéhez megy ki, nyilván, hogy akkor is látja, hogyha idegen jár arra, hogyha nagyvárosokról beszélünk, akkor pedig mindig felfigyelnek azokra a mozgásokra, amik olyan rendellenesek, munkából jönnek, vagy boltba mennek. Ezért mondom, hogy egy olyan nélkülözhetetlen és elengedhetetlen szolgálat, ami biztos, hogy a rendőrség munkája mellett nagyon nagy szerepet játszik abban, hogy
akár a bűnügyi statisztikákban, akár a baleseti statisztikákban gyakorlatilag évről évre tudunk javulni. Én nagyon szeretném megköszönni mindenkinek a munkáját, aki ebben részt vesz, hogy az ifjúságot is nevelik a közlekedés biztonság terén, ami legalább olyan fontos, hiszen a felgyorsuló világban ez egy nagyon nagy veszélyfaktort jelent. És én azt tudom ígérni, képviselő asszonnyal együtt, hogy mi továbbra is mindent meg fogunk tenni ahhoz, hogy ennek a munkának, aminek a lelkét önök adják, hogy a külső keretei minél jobban biztosítva legyenek. Köszönöm a figyelmet. Szerbusztok! Általában polgárőrök között ez a szerbusztok a köszönés, mert akárhova megyek, már mondják, hogy ide áll Gyuri, oda áll Gyuri, jobbra áll Gyuri. Nagyon, nagyon jól kialakult az elmúlt évtizedben a kapcsolat. De ami miatt mégis indokolt a magázódás, az az, hogy ez ma egy családi nap. És erre mindenképpen szerettem volna kitérni, hiszen a polgárőrség valahol középen helyezkedik el a civil szervezetek és az intézményesített állami szervezetek között. Egy önkéntes szervezet mind a kettőnek a jellemzőit mutatja, és mind a kettőnek a nehézségeivel meg kell küzdenie. És ahogy ez lenni szokott, itt is elmondhatjuk, hogy óriási jelentőségű a családnak a támogatása, a hozzátartozóknak a támogatása, és ez jelentkezik abban, hogy egy ilyen fantasztikus helyen, egy ilyen nagyon jól szervezett és nagyon jó programokkal teli családi napot tudnak szervezni, és nem csak a polgárőrök munkáját köszönjük meg, hanem a családjuknak, a hozzátartozóiknak azt a kitartást, amellyel támogatják ezeket az embereket, hogy el tudják végezni azt az áldozatos munkát a közösségnek a számára, amit nap mint nap tesznek. A másik dolog, hogy én itt a megyei elnökként tulajdonképpen a 76 Komárom-Esztergom megyei önkormányzatot képviselem, amelyből 41-nek a területén működik polgárőrség, és nyilván a legtöbb helyen a kapcsolatuk nagyon jó, és egy másik támogatóról is kell így szólnunk, az önkormányzatokról, amelyeknek a polgárőrök segítséget nyújtanak, viszont az önkormányzatok is igyekeznek biztosítani a működésnek a feltételeit. Nagyon fontos a harmadik támogató, az Országos Polgárőr Szövetségnek a dicsérete is, és ezen belül is a megyei szövetségé. Nagyon jó kapcsolatom alakult ki Kun Csaba elnök úrral, és ez elmondható, hogy gyakorlatilag, amióta ő munkában állt, és gyakorlatilag tette rendbe a megyei szövetségnek a szénáját, azóta eltelt időben a megyei szövetség egy óriási fejlődésen ment keresztül, és azt hiszem, hogy ezt érezhetik az itt lévők is. Én nagyon köszönöm, hogy itt lehetek köztetek, nagyon köszönöm, hogy itt lehetek önök között. Jó erőt és egészséget kívánok az áldozatos munkához, és a családoknak, hozzátartozóknak meg kitartást és további jó támogatást. Köszönöm szépen! Szeretném a Komárom-Esztergomi Rendőrfőkapitányság nevében Szijjártó Csaba Gábor úr részére egy emléklapot és egy Sárkányülő Szentgyörgy rendőrségi ezüstöt emlékérmet átadni az év során tanúsított áldozatos munkának az elismeréseként. Kérem, fáradjon a színpadra! Köszönöm szépen a egész évi munkát, és további sok sikert kívánok!